A titkos kézfogás. Nem is értem, miért titkos ezek után. Miért bántunk engem? Hát én nem csináltam semmit. Ez a te ötleted volt? Hát szerinted kié? De egyébként ez poén volt, vagy végig gondoltad? Ugye, szóval ez volt, amikor komolyan gondoltad ezt a részét? Egy ideig. Aztán utána megmutattam Julcsinak, és Julcsi pedig mondta, hogy ugye látom magamat. Mondtam, hogy most miért? És hogy lesz se esett? Mert ez ilyen ártatlan. Tudod, a kocka... Oh. Én ezt hiányolom magamból, ezt az ártatlanságot, ami benned van, hogy neked nem más jut erről eszembe. Nem. Ez egy csodálatos dolog. A lehető legjobb férjet választottad magadnak. Szerintem. Ebből fog állni csak a videó. A lehető legjobb férjet választottad magadnak. Szerintem is. A lehető legjobb férjet választottad magadnak. Szerintem. Így fog kezdődni a így videó, és utána Favorite Geeks! Fun with Geeks! Szervusztok, kacicák! Miért kell ez? Nem akarom, hogy feledésbe merüljön. Nem fog. Isten hozott titeket a Fun with Geeks Szóval Isten hozott mindenkit a Fun with Geeks második évadának. Negyedik. Igen. Negyedik? Az előbb volt három, akkor ez most négy. Igen, ha nem raktam ki közben semmit, akkor a negyedik epizódjában, de lehet, hogy öt, ha nem vagyok nagyon lusta. Majd megértitek. Drága barátaimmal és a csodálatos feleségemmel ülünk most itt, és egy nagyon-nagyon izgalmas játékot fogunk játszani. Kaci, Papi és Julcsi. Hello. Nagyon szépen köszönöm, hello, hogy eljöttetek. Hello. Nagyon-nagyon kedves ez szám tőletek valami dolgok. Nem győzök már hálálkodni. Annyira jó fejek vagytok, hogy... Hagyjátok, hogy... Nem vagyok méltó. Én csak azért szeretek idejönni, mert itt általában többször nyerek, mint a haverok ellen. Én ezt nem tudom, milyen érzés. Például a múlt heti epizódban ott is mekkorát nyertél, nem? Hát végül is így lehet aszociálni a két szó között, de igen, nyertem. Nyertél, elég sokat. A padlól alá. Kaci, mivel fogunk játszani? Ez a fedőnevek nevű ilyen asszociációs játék, amiben mind a két csapat, akkor én leszek a Júcsival. Egyre horsztosabb egyébként. És ha most hív minket. Szóval én leszek Júcsival, Papi pedig Dévvel, mind a ketten egy-egy ilyen kém csapatot alakítunk majd. Ők lesznek itt szemben a kémfőnökök, és ők tudják azt, hogy ezek közül a kártyák közül, amik mindegyike egy-egy kémnek az ilyen hívó jelét jelenti gyakorlatilag, kik tartoznak az egyik, illetve kik a másik csapathoz. Vannak olyanok, akik vagy semlegesek, illetve van egy bérgyilkos, akit nem szabad megtalálnunk. Ők mind a ketten, ugye csak ők tudják ezt a layoutot. Dávid mutatta nektek egy ilyet. Itt látják, hogy a pirosak ugye a piros csapathoz, a kékhez tartozik. Ezt gyakorlatilag úgy kell értelmezni, hogy ezek a kártyák, mondjuk például a kékek, ez is kék, ezek a pirosak, ez is piros, és a többi, és a többi, és ezt kell, ez szerint a kártya szerint elkerülnünk, ezt majd nyilván változtatunk rajta egy kicsit, hogy ne pont ez legyen. Kérdezz! Ez micsoda? Azok jelölik a semlegeseket. Amikor megtalálunk egyet, akkor így le fogjuk fedni. Például, ha megtaláljuk ezt, akkor így lefedjük kékkel, lefedjük pirossal, lefedjük semlegesre, hogy tudjuk, hogy azok már nincsenek benne a kitalálandó dolgok között. És fekete a Mr. Gangsta. Mr. Bombastic. Baby Fantastic. Szóval, ugye felváltva jönnek majd a... Ti még fiatalok vagytok ehhez. Majd a kémfőnökök, és megpróbálnak minket rávezetni, lehetőleg minél több ilyen hívójelre. Amikor rákerül egy kémfőnökre a sor, vagy egy adott csapatra, akkor ő két dolgot fog mondani. Egyrészt mondani fog egy szót, másrészt egy számot. A szám az azt jelöli, hogy hány olyan lap van az asztalon, amire az általa mondott szóból asszociálni kell. A szó pedig egy valamilyen olyan kifejezés, ami összeköti ezeket a szavakat. Például, ha az egyik csapathoz tartozik a magyar és a Duna szó, akkor ő azt mondja, hogy Budapest 2, és nekünk meg kell próbálnunk kitalálni, hogy melyik az a két szó, ami Budapesthez kapcsolódik. Ez nyilván hozzám fog tartozni, mert legalább egyet már tudok. Ez nyilván akkor válik nehézé, hogyha több olyan szó is van, ami tartozik ugyanahhoz a kifejezéshez, mert akkor könnyű félrevezetni az adott ember. Tehát ha te azt mondod, hogy nem tudom, a Jézus hozzátok tartozik, és te azt mondod, hogy vallás egy,
akkor ha benne van a templom is, akkor az már félre vezető lehet, szóval meg kell találni a legszűkebb olyan halmazt, amibe ezek a szavak bele sűríthetőek. Igen, és nem tudom, hogy mennyire veszük komolyan azt, hogy egy szót lehet-e mondani, vagy, mert általában, ahogy igen. Az egybeírva, külön írva, helyesen a szó, az általában... Igen, hát Dávid általában így négy szót mond így levegő nélkül. Ez kötőjeles! Kötőjeles! Egy időben nagyon-nagyon sokat játszottuk ezt, és iszonyatosan élveztük. Mit meg abból a játékból? Hogy a pingvinnek tolla van. Mert azt mondtam, hogy toll kettő. Toll kettő. És az egyik, az nem is tudom, hogy mi volt, az egyik az valami teljesen egyértelmű... Ez egy párna, vagy valami ilyesmi volt, és a másik, ami nem volt, az a pingvin volt. És én majd megfulladtam a saját nyálamba, úgy röhögtem, mert hogy lehülyéztek, hogy a pingvin szőr, és mondtam, hogy kurvára nem. És nem, és nekem lett igazam, és azóta sem érdekel senkit, hogy nekem lett igazam. Akkor egy jó pingvintólpárna. Igen, szóval Dávid valószínűleg olyan, ha Duna az övé, akkor azt fogja mondani, hogy folyom járt, hogy Budapestem. Így egybe. Nem, először is ennél azért egy kicsivel okosabb vagyok, és azt mondom, hogy budapesti kötőjel folyó. Még a kötőjelet is szépen oda fogod mondani, hogy... Vagy esetleg összevonok egy szót, hogy pesti folyás. Nagyon szép. Értelmetlen lesz, ez a lényeg. Igen, de az, hogy ha nem csalsz, akkor nem akarsz eléggé nyerni. Ennyit tudok hozzátenni ehhez. Az időmérés egyébként, az még egy opcionális dolog, ha jól tudom, akkor ez egyébként 60 másodperces, tehát hogy így... Vagy egy perc. Izgalmasan. Az volt a vicc, hogy érted? Mértékegységet váltott. Igen. Kezdjük el a játékot. Jó. Ki micsoda? Mi vagyunk a kémfőnökök. Piros szeretnél lenni, vagy kék? Szerintem... És mit döntünk el vele? Hogy az választhat, aki nyer? Eddig jó. Nem játszom vele, dehogy nem. De hát ez csak a híres fanbit kézfogás. Bárki kezdhet, azt meg kell fordítani. Szerintem mi kezdjünk a... Így van a híres fanbit kézfogás, hogy... Értem. Baromira nem! Baromira nem, így van, hogy... Nem! Tökre teszitek! Ez egy annyira ártatlan dolog, hogy így a kocká is... És aztán így rákened valaki arcára. Méltán híres készfogás. Annyira kellemetlenek vagytok. Szóval a pirosból van több, ugye? Nem, hát mert... amelyik a... ami a van tábla. Van egy két oldalú. A tábla alján, piros, meg, akkor neki kell kezdeni, igen. És akkor nektek van egyel több. Jó. Jó. Ez lesz, ami van. És akkor nyilván mondta, egy szóra is megpróbálhatnak rávezetni, de nyilván csak egyesével próbálkozol, a másiknak meg sikerül kettőket is mondani, akkor ő fog nyerni. Szóval célszerű azért a kettőt becélozni. Ha nem vagy magadban biztos, akkor lehet egyesével is. A lényeg, hogy a bérgyilkost azt mindenképp el kell kerülni. Úgyhogy ha te meg nem vagy benne biztos, már mondjuk több is rápasszolna, tehát hogy X3... Úgy is őt hibáztatom. Nyilván persze. Nem! Azt mondtad, nem jó. Jó lesz, ez csodálatos, sose volt ilyen jó. Nem jó. Jó lesz az. Jó. Én már talált két olyan szót, amit... Így van, két olyan szót találtam. Jó. És ti kezdtek. Nagyon jó. Majd ezt kivágod. Jézenök. Gondolta Jócsi naívan. Igen. Nem, Jócsi, nem vágom ki. Csak begyorsítom. Négy két órás epizódban fog ez kimenni. De legyen az, hogy amíg ők gondolkoznak, addig igen. Mi beszélünk, hogy kitöltsük az üres járatot, és amivel beszélünk, még jobban meg fogjuk őket zavarni, tehát még tovább fognak gondolkozni azon, hogy mit is kéne mondani. Csodálatos gondolat tőled. Igen, egyébként ez a játék az ilyen tök egyszerűnek tűnik, hogyha itt ülsz, mert hogy miért nem tudod összekötni, mit izélsz? És akkor átülsz, és 5 perc ülsz, hogy 5 percig gondolkozol azon, hogy mi legyen. Nekem sincs... Kezdjünk be egy egyessel, Jócs, és akkor... Ja.
Utána meg majd úgyis kihullanak a dolgok is sokkal jobban. És úgy jelölsz meg valamit, hogy így rámutatsz, az, az számít megjelölésnek. Tehát gondolkodhat hangosan, kimondhat szavakat, meg ilyesmi, de amikor véglegesíteni akkor akarod valamelyik tippeket, arra mutass rá. Jó. Ja. Bazilika 2. Bazilika 2. Fordíts meg az órát, kérnek. Dum, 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 dum. Az órát ezt bármikor megfordíthatod, amikor úgy érzed, hogy az előző, vagy a csapat, az ellenfél csapat már sokáig gondolkozik. Igen. Én megjelölném a templomot egyszer. Az előbb az volt a bérgyilkos. Most miért nem? És bazilika, bazilika, bazilika. Csak óvatosan. Ajaj. Ez egy ilyen. Tudod a híres moszkvai bazilikát? Lehet. Vagy a Szilkámenteri. Meg ugye a bazilikákban általában ugye... oszlopok is vannak, meg tudom. Meg Jézus. Főleg. Jézus is van. Jézus bazilika. Tele van Jézussal a bazilika. A legtöbb bazilikában azért legalább egy Jézus így át, ha, előfordul. Ha Jézus lett volna, akkor nem azt mondta volna, hogy bazilika, hanem azt mondta volna, hogy nem, vagy vallás, vagy nem tudom. Jó, de lehet, hogy nem akarta, hogy belekeverd a palackot. Lehet, hogy nem akarta. Vallási palack? Szerintem vallási legyen is. A másik. Holy message in the bottle. Tudom. Az oszlop. Igen! Ott is van. Nagyon király vagy. Én sose találtam volna ki. Jó. D-ügynök. Jó. Jó. Paks. Kettő. Több szinten is működik. Moszkva. Jó. Jó. Moszkva. Kalóz, azt csak vicceltem, nem mutattam. Semmilyen, ne csináljuk ezt, jó? Ne lévjük, várjál. Olvasd át! Már látom, hogy így papi húzza az ujját, de meg így mindig belerugsz az asztalra. Igen, azaz, meg azaz. De ott van a lábam, ne aggódjál! Hát figyú is végig... És azt akarod, hogy Fun with Geeks 9, és papi meg így... Ha össze akarjuk kötni, akkor igazából Moszkva meg magyar, nem? Én azt mondanám. Azért, mert egy csodálatos férfi ember vagy. Igen, oh, baby! Úristen, egész ideig rosszat néztem. Azt nem. Csak valami olyan utat próbáltam összekötni, amiket nem kell egyáltalán se összekötni. Inkább jó, mert most van időd gondolkodni, hogy mit kössél össze a következő körben. Igen, nekem is, nekem is volt egy srác, akivel jöttünk, és mondta, hogy én hatot is össze tudnék kötni. Mondjuk abból csak kettő tartozik hozzánk, de... Bravo, tényleg! Te jössz? Mindjárt! Ja? Jó. Ne aggódjál semmi miatt. Ráérünk. Úgyis 20-an nézik ezeket a videókat, úgyhogy teljesen mindegy. És abból 4-en mi vagyunk. Igen. Te nem nézed egyébként. Tudom, hát jól. Ritkán, de... Tudom. Tudom. Túl sokat dolgozom, ne üss meg, csak ne az arcomot látják, amikor streamelek. Miért ne kell ez most már? Baba, ne aggódj, kivágom. Jó. Segítsek, menjétek azok. Meg az anyádat! Meg az anyádat! Tudod, hogy rögzítjük? Csalt! Ránézel! Nem láttam! Senki nem hiszi el neked, mint a legújabb, mint a múlt heti játékban. Nem jó, a szélére. Mint a múlt heti játékban, amikor felemelte az utolsó három lapot, megnézte, mielőtt kihúzta, és aztán nyilván megnyerte. Nyertem, vagy nem nyertem? Nem nyertél. Az erkölcsi győzelem... Az a miénk. Az a miénk volt. Szóval jó. Jó. Ez most egy szó lesz, jó? Vegyük úgy. Vegyük úgy. Egymásra találtak ebben a csalás dologban, én úgy érzem. Szerintem ezt egybe kell írni egyébként. Félig teleírva kettő. Félig teleírva kettő. Szerintem ez nagyon szép. Az írói szabadság, Dávid. Igen. Szerintem... Most már kimondta, úgyhogy majdnem teljesen mindegy egyébként, de szeretném jelezni, hogy akármi lesz ennek a vévge, az erkölcsi győzelmet itt is szeretném bezsákolni. Legyen az egyik a papír. Ja, ja.
Nekem ez nem segít. Na látod. Te már tudod a miénket? Na, ha nem, akkor gondolkodj. Ja, figyelj, gondolkodj. Félig teleírva. Menni fog. Itt a győzelem a lényeg. Kacsika, nem irigyellek ezért a... Szóval ott tartottunk, hogy félig teleírva, és a papírt már megtaláltuk. Félig teleírva, hogy szigorúan egy szóban. Szerintem legyen a másik... Szerintem a rakéta. A sor... Nem arra gondoltam, de... Hé! Ezt nem mondhatod el! Hát így tudja, hogy van még. Mert tudja, hogy van még egy, amire ja, gondolhat. Ezt nem mondtam el. Majd kivágod, és akkor nem, mintha nem lenne menne. Azt, hogy egy körben csalnak kettőt. De ez egy nem is... Papi, mi próbáljunk meg egy PUBG-zni egyébként. Igen. Szerintem hagyjuk ezt a társas dolgot, mert esélytelenek vagyunk. Ja, akkor most becsületes lelkünkkel. Most már ti vagytok? Aha. Így van. Nem, mert amíg csak a gondolkodás. Nem, ez bármikor, amikor már unom, hogy ti vagytok, akkor megfordítok. De csak a gondolkodás. De már gondolkozol. Anyádat gondolkozom. Nem, miután kimondtam, akkor lehet. Nem. 40 másodperc telt el. Nem telt el még 40 másodperc. Celebritás 2. Oké. Chaplin for sure. És itt most az a probléma, hogy egyébként én itt... Ez nagyon jó. Celebrity. Szerintem Simba lesz is. Személyre kell gondolni. Jó, persze, meg egyébként lehetne a Hám 20 is. Hám 20. He was free for it. Mhm. Jézus. Ennyi. Jézus. Pedig nagyon, nagyon gondolkodtam. Mert hogy miért ne lenne az? Csak hát az nem élő dolog. Túl vagy a Yeti. Jó, ez így. Itt az ideje, hogy gondolkodjatok egy kicsit így. Kettőt mondtál, nem? Igen. Ennyi, ti jöttünk. Úgyhogy megvagyunk. Jó. Ugye ez a szabályokban ezt elfelejtettük elmondani, de hogyha kitalálod mind a kettőt, akkor utána tippelhetsz egyet. Random. Egy olyanra, amit korábban bent hagytál. Nem tippelhetsz random. Nem tippelsz random? Nem. Szóval az a lényeg, hogyha mondjuk többet is mondanak, de csak egybe vagy biztos, aha, akkor nem muszáj másikat is betippelni, hanem azt mondhatod, hogy passz. De mi túl jók voltunk, kitaláltuk igen, az összeset. És akkor utólag... Ja, szerintem csalnak. Már és akkor utólag tippelhetnél, hogy közben rájöttél, hogy mi volt az előző, és akkor arra még tippelhetnél. Jó van, ti de mivel eddig ugye ilyen nem volt. Figyelj, Kaci, ez vad lesz, jó? Eddig, az a harmadik kör eddig miért van az, hogy vad ennyi? Volt? Akkor már lehet tippelni. Vad egy? Fog 3. Fog 3. Kalóznak is van foga. Jár! Van. Baba, én tudom, mire gondolsz. Igazából, igen. Tehát... Jól van, jó, persze. Legyen a... Csak megjelölni. Legyen a vas. Nem? Oh. És itt mintegy el is vesztettétek. El is vesztettétek ezt a lehetőséget. Úgyhogy én jövök. Ha mellélő, akkor mi jövünk? Aha. Igen. Nice. Oh. Hát sajnos. Bocsánat. Az idő vasfoga. Az a baj, hogy én is tudnék egy akkorát csalni, mint amekkorát ők csaltak. És benne ugyanez. Most melyikre gondolsz? A háromszorosan összetett szerb szóra, jó, amit sikerült. Megy az elő. Idő. Nem megy még az idő. Nem, soha nem megy. Nem, onnantól indul az idő nektek, és nem, onnantól amikor indult, hogy kimondta. Onnantól megy. A sírodban fognak megfordítani majd, hogy legyen hova parkolni a bringámnak. A serpenyőben. Na igen. De most már tudom, mi az a három. Akkor jó. Az egyik, bezavar. Van ott valami, ami nagyon bezavar. Aha, ez már csalásnak számít. Csak mondom. Na te, szerintem kussoljál! Szerintem kussoljál! Vagy a palac meg pohár, csak mondd azt, hogy sör. Jó. 5, 4, 3, ez mi volt? 2, láttad, bolondság. Hogy ingatta a fejét? Mi? Hogy mondanám, de hát... A videón meg lesz. De hát...
Hát ti láttátok, de én nem láttam. De most kizártad azt a kettőt, vagy mi van? Aha, mi? Na. Nagyon koncentrálj. Most már ki kell mondanod. Vízibetyár 2. Vízibetyár. Vízibetyár. Istenem. Vízibetyár. Te most szopadsz? Mi az vízibetyár 2? Gondolkozz, hát vízibetyár. Jó, a kalóz. Jó, megnézted én is. Csak kérdezem. Arra gondoltam, hogy... Hát a Yeti az nem úszik a vízen. Az nem úszik. For sure. De mondjuk a Duna... Oh, you're so fucking awesome, man! Ez most nem mondod komolyan, hogy vízibetyár, és nem bögtél rá a Loch Ness-re. Nem. Milyen vízibetyár van ott? Mert ők erre jártak, hogy betyár az, az papi valami... hangosan gondolkoz, és véletlenül kimondja, és meg egy aha, aha! Nem, ez teljesen egyértelmű. Baromira nem így. Azért volt, igen. Azért volt a kalóz, és azért volt a Duna, mert azt mondta, hogy vízibetyár. Na most a vízibetyár az egy kalóz, értelemszerűen. Viszont a betyár az magyarosan hangzik, és Loch Ness vára nincsen Magyarországon, jó, viszont a persze, Duna persze, igen. Persze, persze, szép. Így teljesen egyértelmű. Na, Kaci! Igen. Te csodálatos férfi. Ja, most várjál, mondanom kell valamit. Figyelj, kösd hozzá a foghoz. Ja, ne haragudjatok, foghoz valamit. Nem tudok. Tehát, ha... Próbáld meg még egyszer, fog 3. Ha miénk a Loch Ness, akkor mondd azt, hogy fog szörny, és akkor tudom a 3 fogat, meg vele mondjuk fog szörny. Az. Mondd azt, hogy hám 21, és akkor megvan. Jó. Vihar 1. Most egy másikat mondok. Vihar 1. És utána tehet még visszamenőleg, ugye? Utána akkor még tippelhet. Szél. És akkor ennyi, nem? Na, és nem, most tippelhet egyet. Ja, most tippelhet egyen, aha. És tippelek a... Csak egyet tippelhet? Egyet, igen. Ja. Tippelek az időre. Yes! Mert hogy neki van a vasfoga? Igen. Nagyon szép. Azért tippeltem a vasra is az előbb, de... mondtam. Jó. Igen, köszi. Mit? Te kimondtad azt? Igen. Oh. Túl hangosan mókáztam. Igen. Neked már csak 2 van? Igen. Észak-Korea 1. King Jong. Na szeretném, ha rámutatta, nem az, rakéta. Hogy random. Bár nem nevezném rakétának, ne, volt, ez nem feltétlenül az, de arra gondoltam, hogy ez egy... A tűzijáték is lehetett volna. Jaj. Jó, és akkor tippelhetnék egyet, hogyha lett volna olyan, amit nem találunk ide, sajnos. Ti jöttek. Ah, túl tökéletes. Túl tökéletes, még az undorító csalással. A fogon mit gondolkozol, Kati? Hát... Jó. Oda még ugye kettőt kell tudni. Figyelj, próbálj meg... Nem tudom. Ja, ne haragudjatok. Igen, ez így. Ne haragudjatok, igen, elfelejtettem, hogy... Értem, értem. Semmi gond. Ezeket lehetetlen összegörni. Nem tudom, mit van. Én sem tudom a miénket. Jó, egyes tudok mondani. Igen. Bök 1. Akkor tüske. Értem, hogy ilyen. Próbálsz egyet tippelni? Most már úgyis mindegy. Nekik csak egy van. Korona. De hát... Mi? Fog? Igen. Fog korona, bazen, tényleg. Igen, csak... igazából amikor eszemültet a fog, akkor rejtem, hogy igazából 6-ot is utána, és reméltem, hogy nem, azt mondja, hogy amire gondolok, de nem. Dév uram. Jó. Fehér. 1. Ó, baszki velem. Hát, de az a baj, hogy olyan sok fehér yetit láttam már. Szóval legyen yeti. Bőven elég, az az 1. És nyertünk vele? Yeti. Nyertünk! Azt a mindenit! Yes! Ez az! Yeti Peti! Yes! Hát és még a ti időtökben. Itt nézve. Még a ti időtökben ezt megoldottuk, gyerekek. Úgyhogy... Azért a mi időnkben, mert csak nálunk forgott az idő. Nem tudom feltenni, hogy bármikor nálatok megfordítottuk. Nem, eldugom, mi így kompenzáltak, hogy csaltatok. Igen, az elején, annyira, egy körbe kétszer. Annyira. Na ne viccelj már, te meg hányszor mondtad, hogy tehát akkor pohár, meg víz? Nem. Úgy volt, hogy rá kell mutatni, az a végleges. És hányszor mutattál rá? Egyszer. És közben... Na mindegy, nagyon remek vesztesek vagytok, azt látom, hogy nem egyébként bennünk... Egyébként az oroszlánnak van foga. Igen. Igen.
És mondta, a porrat és az oroszlán nem tudtam összekötni, úgyhogy ez már esélytelen. A pohár és Löwen a tüske, ott arra gondoltam, hogy hogyan fogom hogy hogyan tudom neked megsúgni, hogy amikor a sörbe töményet ejtesz, az a tüske. Hát vagy ez a oroszlán meg... rendkívül könnyen orosz... mondani, hogy egy... Sörbe! Oroszlán meg a pohár, Löwen Brau. Wow. Szép. Soha nem lett volna meg. Na, én amondó vagyok, hogy fordítsuk meg ezeket, és játszunk még egyet, de játszunk még egyet úgy, hogy most ti mondjátok a szavakat, ti ketten.